róka meg a pacsirta. Egyszer volt egy róka meg egy pacsirta. A pacsirtának nem volt földje, de volt a rókának. Oda rakott fészket. Egyszer oda megy a róka a pacsirtához, s mondja neki. Hallod-e te pacsirta? Adjál nekem kis pacsirtát, mert felszántom a földet. Megijedt szegény pacsirta. Mi lesz vele, ha a róka felszántja a földet? Hová rakja a fészkét? Majd megszakadt a szíve, de mit tudott volna tenni, odaadta egyik fiát. Másnap megint eljön a róka, s mondja a pacsirtának. Hallod-e, adjál nekem kis pacsirtát, mert rögtön felszántom a földet. Megijedt szegény pacsirta, majd megszakadt a szíve, de mit tudott volna tenni, odaadta másik fiát is. Azzal rászállt egy kóróra, s elkezdett sírni. Meghallja ezt egy kis kutyácska, s oda megy. Kérdi tőle. Miért sírsz ilyen keservesen, kis pacsirta? Már hogy ne sírnék, kis kutyácska, mikor a róka megette két fiamat? No, hallod-e? Elég bolond voltál, hogy odaadtad neki. Ha még egyszer eljön, s azzal fenyeget, hogy felszántja a földet, te csak mondd. Hát csak szántsad fel, ha van ekéd. Másnap csak ugyan eljön a róka, s mondja, adjál nekem kis pacsirtát, mert rögtön felszántom a földet. Nem adok bizén, szántsad fel, ha van ekéd. Na mindjárt felszántom én. Azzal négy lábával kapargálta a földet, s közben kiabált. Gyí, te gyí! Meghallja ezt a kis kutyácska. Szalad a földre, hogy elkapja a rókát, de a róka észrevette a kis kutyácskát. S elkezdett szaladni, mintha a szemét kivették volna. Meg sem állt, míg egy likhoz nem ért, abba hirtelen beszaladt. Bent a likban elkezdett áradozni. Ó, két szép szemem, de jól tudtál vigyázni, hogy megláttad a likat. Azzal két első lábához szólott. Ó, két első lábam! De jól tudtál rugaszkodni, kapaszkodni. Szinte utol se ért a kis kutyácska. Bezzeg a farkával nem volt megelégedve. Na te hitvány lompos farkam, te mindig hátrafelé húztál. Szinte utol ért miattad a kis kutyácska. De nem is lesz helyed itt a ligban, kilódítlak innét. Azzal elkezdte tolni kifelé a farkát. És ez épp jó volt, mert a lig mellett leselkedő kis kutyácska ham. Bekapta a róka farkát, annál fogva is kihúzta, s a róka komát úgy szerte tépázta, hogy tudom Istenem, nem evett több pacsirtát. Így volt, vége volt, mese volt.